Nem egy-két arcsontom törött el, tehát nem is tudom, 8 vagy 9 helyen törött el, de hát ugye nagyon jó szakember csinálta meg még ugye ott az EB-n Németországban. Egy nagyon szép gyűrűt látok az ujjadon, és hát ugye tudom, hogy most már megy az, hogy vőlegény ül itt a kanapén, ugye? Hát esküvő, meglátjuk. Most is szerettük volna, hogy a májusban esetleg meg tudjuk tartani. Az építészet, a mediterrán növények sokaknak persze ismerős lehet, igen, valóban nagyjából egy éve is Görögországban forgatott a Csisztus Podcast stábja. Akkor Costa Navarinóból mutattuk meg, hogy milyen is a kulisszák mögül a világ legfontosabb sportvezető választása, hogy hogyan lett elnök Kirsty Coventry a Nemzetközi Olimpiai Bizottság élén. Most Athénban vagyunk, és bevallom őszintén, hogy azért a szívünknek egy jóval kedvesebb és fontosabb hajtóerő hozott minket ide, egészen pontosan Varga Barnabás, mert hogy ugye a téli átigazolási időszak egyik nagy szenzációja volt, hogy a Ferencvárosból az ő korában rekordösszegért az AEK Athénhoz szerződött, és most nagyon úgy fest, hogyha jól alakulnak a dolgok, akkor lehet, hogy a tavalyi Fradi bajnoki cím után újra bajnok lesz az új csapatával, itt Athénban. Ha ez így lesz, persze nem ő lesz az egyetlen fontos magyar, aki beírja nevét az AEK Athén aranykönyvébe, de hogy ki mindenkire érdemes még figyelni ennél a klubnál, ezt is megtudjuk mindjárt. Először is nagyon köszönjük, hogy fogadtak minket itt. Köszönöm, hogy eljöttek. Köszönöm. Fantasztikus érzés. Kicsit otthon érzem magam, amikor meglátom ezt a hatalmas sast itt, és gondolom nem véletlen, hogy a stadion előtt áll, igaz? Igen, mert önöknek is van ilyen. Igen, pontosan. A Ferencváros stadionja előtt. Igen, ez adta az inspirációt. Ugyanaz a szobrász, Szőke úr készítette a Ferencváros stadionjánál álló szobrot, aki ezt a hasonló kétfejű sast is alkotta az AEK címerére utalva. Abszolút. És tudja, a szurkolók nagyon szeretik. Rendkívül népszerű az AEK drukkerek körében. Imádják. Ide jönnek, még mindig fotózkodnak előtte. Igazi látványosság lett. Tegnap az edzésen például nyílt tréninget tartottunk 15 percre, és 12 000 szurkoló buzdította a csapatot. A nyílt edzésen? Az edzésen, igen. Csak azért, hogy erőt és motivációt adjanak a játékosoknak az esti meccs előtt. Reméljük, hogy meghozza az eredményét. Őha, ez fantasztikus, és hát azért még egy dolgot egy olyan játékosról, aki nekünk természetesen nagyon fontos, Varga Barnabásról is hadd kérdezzek. Mit lát vele kapcsolatban, hogyan fogadták a szurkolók őt? Hiszen nem ő az első magyar a görög futballban, sőt nem is az első magyar ennél a klubnál, de mégis itt új szereplő. Mit gondol, hogyan fogadták őt? Nos, elfogadták első pillantásra. Tényleg? Már az első naptól kezdve. Barnabás olyan játékos, aki mindig mindent belead, megtesz mindent, amire képes. Harcol, labdát szerez, fut, minden fejpárbajba felugrik, emiatt nagyon-nagyon népszerű a szurkolóink körében, és napról napra egyre népszerűbb. Rengeteg gólt szerez, amihez kiváló érzéke van. Nagyon kedveljük, és rendkívül örülünk, hogy nálunk van. Ez csodálatos hangzik. Most akkor megnézzük a shopot, és talán a múzeumot is, mert ennek a klubnak komoly történelme van, és szerintem fantasztikus idegenvezetést kapunk majd. És úgy érzem, meg fognak lepődni azon is, mennyi magyar vonatkozása van az AEK múzeumának. Menjünk, nézzük meg! Rendben, induljunk. Az AEK márkához kötődő üzletében minden fekete-sárgában pompázik, és persze népszerű már a 25-ös számú Varga mez is. Ritkán említjük így, de a valós színek a történelmi múltból a fekete és az arany valójában. A jelkép pedig, ahogy láttuk, a kétfejű sas, mert a klub 1924-es alapításakor a bizánci örökséget magukkal hozták az alapítók Konstantinápolyból, a mai Isztambulból, akik menekültként a görög-török háborút követően érkeztek Athénba. A választott színekkel jelképezték elvesztett hazájukat, illetve a csapat történelmi kötődését a bizánci birodalomhoz és a görög ortodox egyházhoz. A jelképet ugyan 1924 óta használják, de többször módosították, utoljára 2013-ban. Azóta egységes a klub címer. Szóval akkor ez maga a múzeum, igaz? Igen, ez az AEK múzeuma. Ez itt a bejárat. Azok a játékosok fogadnak minket, akik 2 éve duplázni tudtak. Értem.
Ahogy haladunk befelé, láthatjuk a klub régi legendáit, a modernebb korszak játékosait a 90-es, 2000-es évekből, és természetesen a még régebbi futballistákat is. Igen, látom. A 60-as, 70-es, 50-es évekből, és így tovább. Na és most már a modern korszakban járunk, épp a pálya felé sétálunk, ha jól látom. Ez az új stadion egy közelmúltbeli mérkőzésen. Így már egy kis ízelítőt kapnak a hangulatból. Igen, kicsit hangos, kicsit őrült. Ezek valódi felvételek a stadion két végéből egy friss meccsről. Fantasztikus. Hány férőhelyes? Körülbelül 32 000. És mindig tele is van? Szinte mindig, igen. Ön szerint hányan szeretnének bejutni, ha lehetne? Ezekre a következő meccsekre? Több mint 100 000-en szeretnének itt lenni, ebben biztos vagyok. Te jó ég. És most itt kinyílik ez az egész rész. Ez a történelmünk első időszaka, 1924-től 1960-ig. Itt láthatók az első alapító dokumentumok, az első fényképek, az első trófeák és érmek. Elképesztő. Ez pedig egy zászló, amelyet minden legenda aláírt, és Barnabás is alá fogja írni majd ennek az időszaknak a végén. Elviszem a játékosokhoz, hogy mindenki dedikálja. Tényleg ezt el lehet innen vinni? Igen, elviszem hozzájuk, és mindenki aláírja. Nagyszerű. Barnabás is. És itt például megtalálhatjuk egy másik magyar legenda aláírását is. Talán Eszterházy Mártonét? Igen, Márton Eszterházy itt van. Megpróbálom. Tessék. Igen, Eszterházy Márton egy másik magyar klublegenda. Akit az AEK szurkolók nagyon szeretnek. Eszterházy Marci is itt hagyta a névjegyét, a lábával is, és a keze írásával is. And you might recognize a Hungarian legend. És itt talán felismerhetnek egy másik magyar legendát. Puskás Ferenc. Igen, Puskás Ferenc, aki a Real Madriddal játszott barátságos mérkőzést az AEK ellen 1965-ben. Így van. His Real Madrid jersey, which you see here, is És valójában az a Real Madrid mez, amit itt látnak, ugyanaz, amit ott is kiállítottunk. Ez tehát Puskás Ferenc meze 1965-ből, amikor itt játszott az AEK ellen. Ez hihetetlen. here in the stadium. And when we came here and Barnabas was here, I said to the players, Amikor Barnabás itt volt velünk, azt mondtam a játékosoknak, hogy ő a második legjobb magyar csatár, aki valaha ebben a stadionban játszott. Megkérdezték, ki az első. Azt válaszoltam, Varga Barnabás. Nem nevetett. Nem? Ön teljesen komolyan mondta, ugye? Jó, persze. Na jó, egy kicsit túlzás volt. Semmi baj, jó inspiráció ez neki. yes, I tried also to add a bit of stomach, Igen, próbáltam egy kis pocakot is készíteni Puskásnak. Hát volt egy pici neki. Mert túl tökéletes lett volna Puskás Ferenc, amúgy is. Igen. Fantasztikus. So you see, and look over there. És nézzenek oda, ő is magyar volt. Talán nem ismerik fel, mert nagyon régi időkből való. Az AEK magyar edzője volt a 20-as években, 1928 és 1931 között. Na hát, Trainer of AEK in the 20s, from 1928 to 1931. József Schwenk was his name. József Svennek hívták. Nagyon sokat tett az AEK-ért, mert akkoriban a magyar futball rendkívül fejlett volt. abszolút. Magyarország mindig is hagyományos iskola volt, a Dunai futballiskola része. Ez így van. 3 évig dolgozott itt az AEK-nál, majd egy másik magyar edző váltotta, Emil Rauchmaul, aki magyar-német származású volt. Értem. By another Hungarian trainer under the name Emil Rauchmaul, Hungarian-German. And this És ez a másik magyar edző volt az első, aki kupát nyert az AEK-kal. managed to win a cup with AEK. Hát nagyon szépen köszönjük, és nagyon sok sikert kívánunk. Nagyon köszönöm. Mi pedig megyünk este, és persze megnézzük a mérkőzést, mert ez egy nagyon fontos találkozó lesz. És drukkoljanak, ne felejtsék. A mai este az egyik legfontosabb meccs számunkra. Ez egy érzés, ez a vallásunk, ez egy tisztelgés nekünk. Az éveleje óta játszik itt egy játékosunk, Varga Barnabás. Mit gondolnak róla, és tudom, hogy nem ő az első híres magyar. Imádjuk őt. Reméljük, hogy Barnabás még sok évig Athénban marad, ahogy más fontos játékosok is velünk maradtak. Reméljük, ő is így dönt majd. Ön szerint lő ma este gólt, Barnabás? Hát, 2.
Fontos mérkőzés következik ma este, és látom, hogy ön és ő is igazi szurkoló, igaz? Igen, nagyon nagy szurkoló, és nyernünk kell. Remélem sikerülni is fog. Barnabás Varga Barnabás Magyarországról érkezett, és mi is onnan jöttünk. Elégedette azzal, amit tavasszal mutatott ő? Nagyon elégedett vagyok, nagyon elégedett. Bevallom, a korábbi csapatából nem ismertem őt igazán jól, de kíváncsi voltam rá, és nagyon elégedett vagyok vele. Remélem még sok évig a csapatunkban marad, és rengeteg gólt szerez. Az AEK stadion napsütéses nyugalmát most már hátrahagytuk, és átverekedtük magunkat Atén belvárosá. Megérkeztünk ide az Apostolos Nikolaidis stadionba. Ez a Panathinaikos otthona, és ugyan sokszor már lehetőségük lett volna a szurkolóknak, a csapatnak és a nagy olimpiai stadionba átköltözni, valamiért mégis ezt a 16 000 férőhelyes igazi katlant tekintik az otthonuknak. Szerintem nem csoda. Ha hátra nézünk ott a 13-as szektorra, nos ez az európai ultrák egyik leghírhettebbike. Úgyhogy ennek a mérkőzésnek nyilván kulturális, társadalmi gyökerekben eredeztethető, hát igazi komoly múltja van a két városi rivális között. Úgyhogy ha ezen a mérkőzésen sikerülne megvillannia a Varga Barnának, akkor azt gondolom, hogy az ő saját egyéni karrierje szempontjából is nagyon sokat jelentene. A görög bajnokság felsőházában, ahol ugye a csapatok körmérkőzéses rendszerben dönthetik el, hogy ki lehet a bajnok, ezen az estén a Panathinaikos katlanjában, ahogy láthattuk, az AEK játékosai végül gól nélküli döntetlennel zártak, még úgy is, hogy a vendégek a 17. perctől emberelőnyben játszottak Hernández kiállítása miatt. Varga helyzete is kimaradt, de az AEK a rivális Olympiakos veresége miatt így is 6 pontra növelte az előnyét. Először is mi a véleménye a mai mérkőzésről, a gól nélküli döntetlenről? Igazságos eredmény született. A Panathinaikos közel 80 percet emberhátrányban játszott. Nem az eredményt próbálták őrizni, hanem gólt akartak szerezni, hogy lezárják a bajnoki versenyt. Így az AEK továbbra is nagy esélyese a bajnoki címnek, a Panathinaikos pedig matematikailag marad a 4. helyen. Mi Magyarországról érkeztünk, és persze nagyon érdekel bennünket a magyar játékosról, Varga Barnabásról kialakult általános vélemény. Mit gondol róla? Varga egy kiváló gólszerző. Megvannak a képességei ahhoz, hogy egy élcsapatban, például az AEK-ban játszon. Azt gondolom, jövőre még inkább a csapatra lesz hangolódva. Jobban megismeri majd a görög futballt, és biztos vagyok benne, hogy még jobb lesz, mint most. Egy nagyszerű játékos. Már a Ferencvárosból és a válogatottból is ismertem, láttam, ahogy gyönyörű gólokat szerez, és szerintem jövőre nagyon fontos játékosa lesz a csapatnak. Mentálisan nagyon erős. Személyesen ugyan nem ismerem, de úgy gondolom nagyszerű személyisége van, és egy nagyon jó ember lehet. Legalábbis ez az én érzésem. És igen, hiszem, hogy nagy karriert futhat be az AEK-ban. Ismerjük Barnabást a magyar válogatottból, illetve a Ferencvárosból is. Láttam az Olympiakos elleni 2 meccset 2 évvel ezelőtt a Konferencia Ligában. Ő a fő csatár. Minden csapatában ő a fő gólszerző. Legyen szó klubról vagy válogatottról. Szóval nagyon fontos játékos. Kulcs szerepe van bármelyik csapatban, bármelyik kezdőcsapatban, ahol pályára lép. És igen, szerintem az AEK számára nagyon jó választás volt, mert klasszikus 9-es. Ugyanakkor a széleken, nyílt területeken is tud játszani. Szerintem egyedüli középcsatárként is megállja a helyét. De ha az AEK ebben a szezonban 2 csatárral játszik, akkor ebben a szerepkörben is jól tud működni. Nagyon fontos csatár, mert igazi góllövő. Jól érzi a kaput, jól mozog a 16-oson belül, és nagyon jól működik együtt a csapattársaival. És pontosan, ahogy mondtad, az edző figyelt fel rá. És ahogy most is látható, Jovic az elmúlt hónapokban nincs jó formában, pedig mindannyian tudjuk, mire képes. 2-szer is eldöntötte a Panathinaikos elleni bajnokit, de most nincs jó periódusban. Emiatt Varga és Zini időnként nagyon jó pároska alkothatnak alternatívaként, sőt az elmúlt hónapban ők ketten voltak a kezdőcsapat csatárai.
Szóval nagyon fontos játékos a klub számára, és azt hiszem 5 gólt szerzett a bajnokságban, illetve egyet a Konferencia Liga európai szereplése során. Ez is jól mutatja, mennyire fontos az egész klub számára. Gratulálunk! Ez ugyan egy kis lépés volt, de fontos lépés a fő célok felé, nem? Igen, mondhatjuk egy kisebb lépésnek, de jobb lett volna nyerni. Azért 10 emberrel játszottunk a meccs nagy részébe. Sajnos nem sikerült gólt szerezni, nekem is volt helyzetem, úgyhogy kicsit szomorúbb vagyok, de lényeg, hogy 6 ponttal vezetünk, van még 3 mérkőzés, úgyhogy készülünk a jövő hét végére. Most egy pici pihenés, aztán holnap gondolom újra edzés, nem? Hát igen, holnap egy regeneráció lesz, aztán kedden szabadnap, és akkor szerdán készülünk majd a következő meccsre. Jól van. Gratulálunk természetesen, és akkor folytatjuk holnap, jó? Köszönöm. Bizony előfordul, hogy egy 0-0-ás döntetlenért is nagyon meg kell küzdeni, de egy biztos, hogy AEK ezen a mai estén megtett mindent azért, hogy legalábbis egy pici lépéssel közelebb kerüljön ahhoz a bajnoki címhez. Ahogy hallhattuk, Varga Barnabástól most egy pici pihenés, aztán holnap újult erővel újabb edzés és haladás a cél felé. Ott leszünk mi is holnap az edzésen. Aténi kirándulásunk során láthattuk már ugye az AEK stadionját, a Pazar múzeumot, tegnap a Panathinaikos Katlar hangulatú belvilágát, meg persze a felhajtást körülötte. Ma egy picit csöndesebb nap vár ránk, és egy olyan helyre megyünk, ahova földi halandó viszonylag ritkán nyer bebocsátást, az AEK edzőközpontjába. Jó reggelt! Csodálatos időszak volt, és boldog vagyok, hogy részese lehettem. Mindig nagyon jó emlékeim vannak Magyarországról, Budapestről, a futballról és az ottani emberekről, mert nagyszerű időszak volt számomra és a családom számára is. Sok barátot hagytam ott, többükkel ma is kapcsolatban vagyok, néhányan ide is ellátogatnak hozzám. Büszke vagyok arra az időszakra, és ahogy mondtam, nagyon szép emlékeim vannak Magyarországról, Budapestről és a magyar futballról. Mindig csak a lehető legpozitívabban beszélek. Budapest as a city and Hungarian football always in a most positive manner. Yeah. Az fantasztikus. Nagyon fontos, hogy a karakter passzoljon a klubhoz, a klub szellemiségéhez, és természetesen az edző személyiségéhez is. Úgy tűnt, ez tökéletesen működött Magyarországon, és most itt Görögországban is úgy látszik, hogy működik az AEK-nál, amióta tavaly nyáron ideérkezett. Mi ennek a titka? Hogyan tud alkalmazkodni egy klub szellemiségéhez, különösen egy ilyen nagy múltú egyesület esetében? Ez nem csak erről a klubról szól, hanem általában az edzői munkáról. Közben 2-szer dolgoztam Oroszországban is, nagy kluboknál, legutóbb a CSKA Moszkvánál. Emellett a Közel-Keleten, Dubajban, az Al-Shabab Al-Aklinál is, amely ott körülbelül olyan státuszú klub, mint Európában a Bayern München, az egyik legnagyobb klub azon a vidéken. És bárhol is dolgoztunk, hála Istennek sikeresek voltunk. A Partizántól a Videóton át a Lokomotívig, a CSKA-ig, vagy az Al-Shabab Al-Akliig, mindenhol képesek voltunk trófeákat nyerni, bajnokságot, kupát, vagy valamelyiket ezek közül. Tehát akkor az alapvetően mentalitás kérdése? Azt gondolom, hogy az én mentalitásom edzőként illik a nagy klubokhoz, azokhoz az egyesületekhez, amelyek mindig a legnagyobb célokért harcolnak. Az AEK különleges történet. Hatalmas múltja van, elképesztő szurkolótábora, és már az első naptól kezdve befogadtak. Őszintén mondom, minden egyes nap élvezem itt a munkát. A családom is jól érzi magát, a szerbiai barátaim közül pedig minden mérkőzésre 25-30 ember idejön. A stadion minden mérkőzésen teltházas, és nagyon élvezzük ezt az egész folyamatot. Persze, jelenleg 6 ponttal vezetünk 3 fordulóval a vége előtt, de a bajnokságnak még nincs vége. Persze, de nagyon közel vannak már. Igen, ez tény, közel vagyunk, de itt a rájátszás nagyon nehéz, mert csak derbiket játszol, és minden mérkőzés 6 pontos. De jó formában vagyunk, fantasztikus európai menetelésünk volt ebben a szezonban. A negyeddöntőig jutottunk, úgyhogy igen, élvezem minden napomat itt, és azt mondhatom, megtaláltam a helyem. Beszéljünk most egy kicsit Barnabásról, mert az ő története szerintem egészen elképesztő. Ha visszagondolunk 4-5 évvel ezelőttre, szinte elfeledett játékos volt, majdnem elveszett a futball számára, ami persze óriási kár lett volna. Aztán jött a másodosztály, a Paks, a Ferencváros, most pedig itt van, és úgy tűnik
rakétasebességgel halad előre. Amikor télen kiderült, hogy elhagyja a Ferencvárost, a szurkolók természetesen aggódtak, hogy mi lesz a csapattal. De amikor meghallottuk, hogy idejön, és főleg, hogy önnel fog dolgozni, akkor minden a helyére került, mint egy kirakós játékban. Mi fogta meg önt vele kapcsolatban, mert az ügynöke Paunok Péter azt mondta, hogy ön nem egyszerűen egy csatárt keresett, hanem konkrétan őt. Igen, először is kinyírom, ha nem nyerik meg ezt a bajnokságot, mert tegnap például kihagyott egy óriási helyzetet, amivel már 8 pont lehetett volna az előnyünk. Igen, láttuk, nagyon közel volt hozzá. De igen, az én választásom volt, az én ötletem ő, vagyis Barna. Nem titok. Azért jutott eszembe, mert folyamatosan figyelem a magyar futballt, más bajnokságok mellett is, őt pedig különösen. Nagyon lenyűgözött az elmúlt évek teljesítményével, mind a Fradiban, mind a válogatottban. Természetesen. Nagyon sok gólt szerzett, nem csak hazai szinten, hanem nemzetközi porondon Az is. Európa Ligában is persze. És nem csak a góljai miatt fontos. A szerepe pontrugásoknál, védekezésben és támadásban is jelentős. Rengeteget dolgozik a pályán, kiváló a levegőben. Olyan profilú játékos, amilyenünk nem volt a keretben. Úgy tűnik, ön volt az, aki igazán felismerte, milyen típusú kvalitás hiányzik a csapatból, és ezért kereste őt személyesen. Tegnap szurkolókkal beszélgettem, és azt mondták, hogy voltak jó csatáraink, nem igazán értettük, hogy mi hiányzik, de amikor megérkezett, megértettük. Persze, mert én vagyok az edző, ez a munkám. Természetesen. Az én feladatom megérteni, mire van szüksége a csapatnak. Néha jól döntünk, néha hibázunk is. Emberek vagyunk, mint mindenki más. De ebben az esetben azt gondolom, jó döntést hoztunk, mert személyisége van, ami nagyon fontos egy ilyen klubban, és egy ilyen országban, ahol minden mérkőzés teltházas, és óriási a nyomás a szurkolók részéről. Ez teljesen más közeg, mint a magyar futball, ahol valamivel nyugodtabb a helyzet. Igen, tehát ő ebből a szempontból kiemelkedik. Igen, nagyon gyorsan alkalmazkodott ehhez a szinthez és ezekhez az elvárásokhoz. De én már korábban is tudtam a személyiségéről. A futballban ugyanis nem csak a minőség számít. Az ő futballtudása soha nem volt kérdés. Viszont van benne egyfajta nemzetközi személyiség. Megvan benne az a karakter, ami a nemzetközi szinthez kell. Nagyon fontos, amit mond, nemzetközi személyiség. 4-5 évvel ezelőtt ezt talán még el sem tudtuk volna képzelni róla. Igen, de ahogy mondtam, ezekben a hónapokban nagyon jól teljesített. Remélem, sikerült befejeznünk ezt a nagyon nehéz feladatot a szezon végéig. Ez neki és mindannyiunknak nagy lendületet adna a következő idényre, mert akkor lehetőségünk lenne a Bajnokok Ligájában szerepelni. Pontosan. És újabb európai szezont játszani a bajnokság mellett. Ehhez széles keretre lesz szükségünk. Rajta kívül is vannak jó csatáraink. Luka Jovic, aki a Milántól és a Real Madridtól érkezett. Illetve van egy nagyon tehetséges fiatal csatárunk, Zini, aki fantasztikus jövő előtt áll. Jól kiegészítik egymást, és mindegyikükre szükségünk lesz. Fantasztikus. Edzői szempontból természetesen mindig lépésről lépésre kell haladni, és még 3 nagyon fontos mérkőzés hátra van. Hogyan értékeli Barnabás beilleszkedését? Zökkenőmentes volt, mert most 6 gólnál jár, ugye 5-öt rúgott a bajnokságban, egyet a Konferencia Ligában, és hát ugye tegnap majdnem megszerezte a 7-et is. Néha a magyar játékosoknak nehézséget jelent külföldi bajnokságokhoz igazolni, de nála úgy tűnik, ez nem volt probléma. Ez nem általános helyzet. Ezért mondom, mert dolgoztam a Magyarországon. Ismerem a mentalitást és a játékosokat. Nem mindenki kész arra, hogy külföldön játszon. Így van. Neki viszont már korábban volt tapasztalata Ausztriában, még ha alacsonyabb szinten is, de akkor is külföldön játszott. Utána pedig a Ferencvárosban futballozott, ami hatalmas klub. Ha Magyarországon valahol ekkora a nyomás, az intenzitás és az elvárás, akkor az a Ferencváros. És ő ezt elbírja. Igen, és itt is nagyon gyorsan alkalmazkodott. Az ilyen típusú játékosok az első naptól képesek erre. Még mielőtt megérkezett volna, a játékosok már nézegették róla a videókat a YouTube-on, vagy valahol máshol, és odajöttek hozzám a rutinosabbak, vagy a csapatkapitány, hogy főnök, tényleg jön ez a srác? Már a repülőn van? Ugye egészséges? Nagyon jó, nagyon jó.
A játékosok felismerik egymás kvalitásait, és azt is felismerték, hogy olyan minőséget hoz, ami korábban hiányzott a csapatból. Ezért ment ennyire simán a beilleszkedése. És még egyszer mondom, a személyisége is sokat segített. Nyitott, kommunikatív srác és nagyon profi játékos. Ez nagyban hozzájárult ahhoz, hogy ilyen gyorsan alkalmazkodjon. És hogyan látja a jövőjét? Ugye voltak híres magyar játékosok Görögországban, például Détári Lajos, vagy az AEK-nál Eszterházy Márton. Eljuthat ő is erre a szintre? Nézze, ma már minden megváltozott. Régen az ő korában a játékosok már a pályafutásuk végét járták, ma viszont 40 éves korokig futballoznak. Ha egészséges marad, vigyáz a testére és az egészségére, akkor nagy jövő állhat előtte ennél a klubnál, mert ő góllövő típus. Megvannak benne a gólok, persze kell egy kis szerencse is. Én azt kívánom, hogy minél több gólt szerezzen az önök klubjánál. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Valljuk meg, egy kicsit, mint a hájjal kenegetnének, amikor ilyen értékelést hallunk Márkó Nikolistól, Varga Barnabás beilleszkedését, szereplését illetően. Ugye itt az AEK sportvárosában, ami egyébként fejlődik, lesznek még pályák, lesznek majd szállodák, hogy még otthonosabban érezzék majd magukat a játékosok, mert az otthonosság az fontos. És azt látjuk, hogy Varga Barnának a játékba való beilleszkedése tökéletesen sikerült, de hogy vajon hogy érzi magát itt Görögországban? Megyünk és megkérdezzük tőle. De megám, és nem csak tőle, hanem Bájos mennyasszonyától, Skrapics Laurától is, aki már évek óta nyújt szerető és megbízható hátteret Varga Barnabás osztály, város, klub és országváltásához. Laura nyit majd nekünk ajtót aténi otthonukban, ahol kicsit csajosan kibeszéljük majd, milyen ízekkel kedveskedik párjának, míg nem Barni is hazaérkezik, hogy aztán együtt beszéljük át ezt a hihetetlen karriert, az együtt bejárt utat és azt, mit rejt számukra a közösen tervezett jövő. Jön tehát a folytatás itt a Csisztus Podcastban. A műsor támogatói a Viktória Varga, a Zema Ékszerház, a primuslapur.hu.